Az állkapocs izületi gyógytorna lépéseit fogjuk átvenni. Jó, amikor állkapocs izületi probléma van, akkor a legfontosabb, hogy amennyire lehet kiméljük az izületet. Jó, ezt hogyan tudjuk megtenni? Igazából bármilyen olyan plusz mozgást, ami alapvetően nem szükséges, azt kell kerülni. Tehát mindenféle ilyen rossz szokás, körömrágás, ceruzarágcsálás, bármi ilyen rágózás, tehát ami megterheli az izületet, azt ilyenkor, ha panaszos alapból az állkapocs, akkor kerülni kell. Amit igazából alapvetően szintén elmondhatunk, hogyha állkapocs izületi probléma van, az, hogy a nyugalmi pozíciót próbáljuk meg mindig felvenni. Tehát nagyon nehéz és kontrollálni kell, viszont ha napközben figyelünk rá, akkor nagyon jól ki lehet mindenféle parafunkciót küszöbölni. Tehát gondolok itt a szorításra, csikorgatásra, ezt nagyon sokszor öntudatlanul végzi az ember, amikor nem figyel rá, tehát egy stressz helyzetben vagy koncentrálás közben összeszorítja az ember a fogait. Jó? Ha ezt figyeli az ember, akkor ezt tudja kontrollálni, tehát bármikor, amikor összeszorítás van, akkor arra kell figyelni, hogy rést legyen a fogak között. Tehát nagyjából 1000-szer érnek össze a fogaink egy nap, ebben már a rágás, beszéd, minden benne van. Nyugalmi pozícióba nem szabad, hogy összeérjenek, rés kell, hogy legyen a fogak között. Jó, tehát hogyha ezt tudja az ember figyelni, akkor nagyon sokat tud az állkapocs izületén, illetve a fogaknak a túlterhelődésén is segíteni. Jó? Mi a tornát illeti, van egy állkapocs izületi lazító pozíció, ahonnan az egész tornát kell indítani. Igazából ez az a pozíció, amit fel kell akkor is venni, ha az ember észrevenné, hogy összeszorítja a fogakat. Jó, ez annyiból áll, hogy a nyelvet fel kell tenni a szájpadlás elülső részére, addig, amíg a metszőfogakkal nem érintkezik a nyelv hegyét, ide kell pozícionálni. Ugye ezt meg tudom mutatni egy ilyen séplás koponyán, hogy ez mit is eredményez. Tehát, hogyha össze van zárva a fogazat, ugye ez egy szorító pozíció, akkor maga az izületi fejecs is beszorul egy kényszer pozícióba a koponyá alapjához. Viszont ha a nyelvet előre pozícionáljuk, akkor az egész állcsont egy picit előrébb helyezkedik el. Tehát normál esetben egy pici rés is nyílik a fogak között, illetve ugye azt a stressz levezetőt, ami sokszor a szorításnak a hátterében van, ugye pszichoszomatikus dolog, a nyelv szorítása szájpadláshoz ugyanúgy a stressz levezeti, mintha a fogakat szorítanánk össze, ellentétben a fogak nem érnek össze, és az izületi fejecsek is a vápából kintebb kerülnek. Jó, tehát ez a torna kezdetének az alappozíciója is. Itt arra kell még figyelni azon kívül, hogy a nyelv középen és felső helyzetben legyen, hogy minél nagyobbakat illegezzen az ember, tehát mély belégzés, kilégzés, picit nyugtatni igazából az egész rágóizomzatot, illetve az egész fejnyakvár régiót is lazán tartani, hogy ne legyen közben feszülés. Jó, amivel indítani kell a tornát, az az izmoknak az átmozgatása, átlazítása. Ezt megmutatom lerajzolva, leírva is. Van egy ilyen sémás ábra róla. Itt látható ugye két fő rágóizom, a masseter, illetve a temporalis. Ezeket kell direktben átnyomogatni, átmasszírozni. Jó, tehát a torna sokkal effektívebb lesz, hogyha nem egy kötött izommal kezdjük a dolgot. Először a massetert megmutatom. Ugye ennek a lényege, hogy a járomíven ered és az alsó állcsont áthajlásában tapad, tehát lényegében a fül előtt függőleges irányban. És ezt úgy lehet a legjobban átmasszírozni, hogyha megkeressük ugye itt az izomzat eredését, tapadását. Tehát ugye a nyelv a szájpadláson van, lazán tartva az egész állkapocs, és ilyenkor elkezdjük átmasszírozni. Tehát ahogy elkezdjük itt nyomkodni, vannak benne ilyen kis göbök, csomók, ahol érdemes elidőzni. Tehát ezt nyugodtan, erősen rá lehet nyomni a csontra, csontfelszínre, fogak felszínére egészen addig, amíg fájdalmat nem okoz. Tehát fájdalmat igazából nem szabad, hogy érezzen az ember, ha már azt érzi, abban a pozícióban már abba kell hagyni. Viszont így körkörösen, és ez tényleg elidőzve, egy 2-3 percen keresztül át kell nyomkodni. Jó, érdemes az alsó részről
középtől szimmetrikusan kezdeni, és szépen fölfelé haladva, ahol úgy jól esik és kényelmes, illetve ezeket a csomókat érzi a páciens, végig nyomkodni az izomzatot. Ja, ez volt a masszéter rész, és akkor ugyanezt meg kell csinálni a masszéter lazítás után a temporális izomzattal is. Na most itt a koponyán ugye nagyjából ez a piros rész jelzi, ez legyezőszerűen terül szét ugye a halánténk lebenyen mindkét oldalon. Itt is a lényeg az, hogy mindkét oldalon szimmetrikusan, szépen átmozgatva végig nyomkodni az egész területet. Itt is, ahol egy picit csomósabb, kicsit érzékenyebb, ott elidőzni rajta jó pár másodpercig, és egészen addig, amíg érzi is az ember, hogy ezek a csomók egy picit lazulnak benne. Jó? Tehát igazából ez az alapja az egésznek. Miután megtörtént ez az izomlazítás, utána pár állkapocs izületi mozgást kell elvégezni. Tehát itt is az a lényeg, hogy a nyelv a szájpadláson legyen végig, és középen kell tartani. Ezt az elején egy picit nehéz kivitelezni, ugyanis a nyelv az minden irányba elmozdul, ha elkezdjük a falkat is mozgatni, úgyhogy érdemes egy tükör előtt begyakorolni. Onnantól tudja az ember kontrollálni, hogyha belenéz a tükörbe, hogy hol van a nyelve a középvonalban, és végig abban a pozícióban megtartani. Jó? És akkor ezt el is gyakoroljuk. Az első lépés az, hogy a nyelvet ugye felteszed a szájpadlásra, és egy pici oszcilláló mozgással csak ilyen nyitó-csukást végzel, nyitás-csukást. Igazából addig kell nyitni, amíg a nyelvedet a szájpadláson tudod tartani, és utána összezárhatsz nyugodtan, nem kell erősen összeszorítani a fogakat, csak ameddig a fogérintkezés elindul. Jó, és akkor ezt így 8-10-szer egymás után meg kell csinálni. Egy picit gyorsabban lehet nyugodtan, tehát ez itt a lényege, hogy gyorsan legyen az izom átmozgatva, ugye ilyenkor egy picit megfeszül az izom, utána pedig elernyed. Jó, a nyelvet ezt végig a szájpadláson próbál tartani, tehát ne emelkedjen ki a fogak elé, hanem a fogak mögött helyezkedjen el. Jó, a következő ugyanez lesz, csak oldalirányba. Jó, itt érdemes az ujjakat használni, nagyjából egy 3 cm-re kell a bőrfelülettől tartani, ezt tükörbe ugye megint szépen lehet kontrollálni, nagyjából lemérve ezt a 3 cm-t, és addig kimozgatni az állkapcsot. Tehát itt is a lényeg, hogy a nyelv az végig a középvonalban maradjon. Ez az, ami nem egyszerű, mert a nyelv elmozog oldalirányba, de ha az ember nézi magát egy tükörbe, akkor szépen tudja a helyén tartani ezt a dolgot. Ja? És a harmadik pedig egy belső izomnak, a pterygoideus lateralisnak a átmozgatásáról szól. Ugye azt direktben nem tudja az ember átmasszírozni, mert az egy belső izom. Úgyhogy itt a legjobb egy ilyen kontrakciós, ellentartásos gyakorlatvégzés. Jó, itt ugyanaz a helyzet, a nyelvet a szájpadláson kell tartani, picit ki kell nyitni, és a hüvelykujjat az állcsúcsra pozícionálni, először a középvonalban, és ilyenkor elkezdeni előrefelé nyomni az állcsúcsot. Jó, és akkor saját magunknak is lehet ellentartani, hogy megkérünk valakit, ez így is működőképes, 8-10 másodpercig fenntartani, és utána szépen el lehet engedni, és ugyanez a feladat, ugye itt mind a kettő aktiválódik, egyik irányba, másik irányba, akkor pedig csak a jobb meg a bal fog igazából aktivizálódni ennek a pterygoideus izomcsoportnak. És ezt is ugyanúgy fenntartani egy 8-10 másodpercig, utána elernyeszteni, és ugyanezt a másik irányba megcsináljuk. Ja, és szépen vissza lehet zárni középre. Ezzel igazából minden izomzatot átmozgattunk, ami a rágóizmokat illeti. Ezen felül érdemes az egész vállövet picit lazítani, ugye itt nagyon szoros összefüggés van a rágóizmok és a nyakizmok, vállizmok között, úgyhogy egy ilyen fejnyak, váll gyakorlatsort is érdemes picit az egész vállövet lazítani, relaxálni, pár biccentést, oldalmozgás, körkörös mozdulatokat vállal is, nyakkal is megtenni, ezzel még hozzájárulunk, hogy az egész izomcsoport szépen lazuljon. Uniklinik Fogászati és Implantációs Központ. Együtt a specialisták.